A hortobágyi ember 2 napot vár nagyon, a kihajtást, meg a behajtást. Úgyhogy most a behajtásnál tartunk, ami egy ünnepi alkalom, de természetesen nem jelenti azt, hogy valóban be is megy a jószág, ugyanis Hortobágyon a pusztai állattartás egy kicsit más, mint az ország más részein. Itt nem mennek minden este haza a jószágok, hanem márciusban kimennek, vagy áprilisban, amikor ki lehet, és novemberben meg behajtanak. Megkezdődik a téli időszak, ahol az állatokat etessük szénával, lucernával, és hozzá fognak a juhok elleni. Ez egy ünnepi alkalom, egy szimbolikus alkalom, tulajdonképpen a számadásnak is a perceit jelenti, hiszen ilyenkor vesszük számba azt, hogy mi is történt egész évben, és hát az év egyik lezárásának tulajdonképpen az alkalma. Mindenütt, minden állatfajnál, illetve fajtánál megfelelő tenyészcélok vannak. A szürke marhánál egy fiatalodó állományról beszélünk, aminek gyakorlatilag most már, mint nukleusz állományát tartjuk fent, és ez az az állomány létszám, ami fölé nem akarunk menni. Most jelen pillanatban egy olyan 1400 tehénnel bírunk, illetve a jövővel is ezzel a 1400 darab tehénnel kell, hogy tovább dolgozzunk. Én úgy gondolom, hogy ezzel kapcsolatosan már 20-25 év elindult komoly tenyésztői munkának a gyümölcse ez, ami most már kezd beérni. A rackajú szempontjából különböző színváltozatok, ugye fehér és fekete, illetve azoknak a színhibáinak a kiküszöbölése a cél, és gyakorlatilag ez a 1500 darab, 1600 darab állomány létszám, anyajú létszám fenntartása a cél, ez is per pillanat rendelkezésre áll. A mangalica állomány létszám az elmúlt néhány évben az gyakorlatilag egy ilyen sajnálatos állategészségügyi probléma miatt lecsökkent, annak az állomány létszáma az fejlesztendő, és gyakorlatilag most egy olyan 100 darabos létszámunk van, ezt szeretnénk 150 és 200 darabos létszámra fejleszteni, de ez sertés esetében nem olyan nagy probléma, hiszen a sertés köztudottan egy szaporos állatfaj, és gyakorlatilag ez 1-2 év alatt sikerül majd megvalósítanunk reményeim szerint, illetve a lótenyésztésben többféle célkitűzés van, amit meg kell valósítanunk. Ugye volt szó itt az elmúlt időszakban fajta kérdésről, melyik fajta marad, nóniusz vagy félvér, most már kialakult a kép, hogy mind a 2 fajta marad a mátrai ménesben, gyakorlatilag egy minőségi változást kérnek, illetve a szakma kér, hogy egy minőségi javulás legyen a félvérállományban, és azoknak a sportcélú kipróbálása az intenzívebb legyen, illetve a nóniusz állományt egy legelőre alapozott tartásban, intenzíven legelőre alapozott tartásban, és ezt még egyszer hangsúlyozom, télen nem akarjuk legelőre tartani az állatokat, mert elég sokan félreértik ezt a legelőre alapozott tartást. A régi hagyományos hortobágyi legelőre alapozott tartásról van szó, mely villanypásztor nélkül zajlik és csikósok által őrizve. Kint laktunk olyan helyen, itt Hortobágyon, a tanyán, ahol csak juhok voltak, és ottan rám szakadt ez a juhászat, és azóta ezt csinálom. Kiálltam a 8 osztályt, 3 évig tanultam a szakmát, és azóta folyamatosan benne van. Szüleitől tanultam? Hát nem, mert a szüleim azok nem jól foglalkoztak, de mindig birka körül voltam ott a tanyába, és úgy megtanultam. Ezt a hagyományos ünnepet mindenképpen szerettük volna megnézni a gyerekekkel együtt ebben a szép időben. És a gyerekek mit élveztek belőle? Nekik nagyon tetszik az, hogy láthatják ezeket az állatokat így közelről, és megláthatják azt, hogy milyen hagyománya van itt a Hortobágyon az állattartásnak. Fontosnak tartjuk, hogy ilyen kiskorban is ezt megismerhessék, ami itt hagyomány a környéken, és főleg a Hortobágyon.